Sziasztok, Panda vagyok, és ez itt a League of Legends 2001-ben skin bemutató, és itt van velem Borgon. Sziasztok! És ebben az Articops Varuszt, azaz a sarkvidéki Varuszt és a High Noon Yasuót, a párbajhős Yasuót más néven fogjuk bemutatni. Hát kezdeném Varus tauntjaival, a Control 1, ugye? Igen, Control 2, Életed ára egyetlen nyilvessző. Ugyebár a tánc, végig ez. És akkor jöhet a röhögés, mert ez végig ezt fogja csinálni, tehát... Oké. Te jössz, Borgon. Jó, a Control 1 az... Ilyen kis... Nem tudom milyen, de... Fasza. Control 2. Ugye a tánc, ami annyiban különbözik, hogy hol a helyet harmonikázik, Igen. és a nevetés. Igen. Hát akkor megmutatom. Jaj. Varusnak a stackelését. Bekapcsoljuk az autót, akkor oké. És akkor nézzünk egy stack cuccost. 2, 3. Ilyen a stackelés. Ilyen a Q. Ez is elég fasza. Jó, egy ilyen. Akkor ugye az... Gyorsan erre rádobjuk. Na, felsztakkel. Ilyen az E-je. Ami lassít. Igen. És az ulti, az pedig ilyen. Na, és akkor pillanat, kiveszem az autótokot. Addig, és akkor te jössz. A Q képesség az egy skillshot, amit Szintén. hát előre felé kell ellőni. Így néz ki. Szép, az összes képességéhez szép homokszínű árnyalatot kapott. Ugye a W, ami levéd képességet, Mint próbáld például. meg a kutat belelőni. Nem, egy eltlövök. Léci, nyomj egy újat, ez pont elsült. 17 másodperc még. Addig mutass egy új skillt. Az elképesség az egy rácsúszás, Igen. és a Q, és az ulti az, hogy kétszer fel kell stackelnem a Q-mat. Még. Oké, jöhet a forgószer. És akkor kapok egy forgószelet. És feldobom. Igen. Tudom. Ez lenne az ultia Yasuónak. Na és most lőtt bele a Q-dat. Vagy ez. Mint látjátok, lepattan. Vagy ott marad és nem történik semmi. Igen. A Rikolja Yasuónak. Az annyi, hogy elővesz egy üveget és feldobja. Pontosan. A Varusnak pedig nagyon király, mert így az íját összecsatolja, fellő egy cuccost az égbe és elmegy. Na hát, így nagyjából ennyi lenne ez a videó. Köszönjük. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Igen, sziasztok! Viszlát!